Túrmezei Erzsébet. Karácsonyi kívánság. Ha én betlehemi pásztorgyerek lennék, karácsony estéjén a jászolhoz mennék. Ha volna egy szelíd, szép, fehér báránykám, azt is odavinném, azt is odaszánnám. Gyorsan letérdelnék. Milyen jó is volna, angyalok éneke gyönyörűen szólna. Talán egy kis angyal kezemen is fogna. Megtartó Úr Jézus rám is mosolyogna. De én nem lehetek. Miért is nem lehetek betlehemi nyájat őrző pásztorgyerek? Magyar földön járok. El is múlt az régen, hogy az a csillag ragyogott az égen. Van most csillag elég, de úgy egy se ragyog. Nem énekelnek már mennyei angyalok. Úr Jézus elébe elmegyek én mégis, 100 nap és 100 éjjel, ha mindig mennék is. 100 nap és 100 éjjel, még nem is kell járnom. Odarepít engem az én imádságom. Miért megyek elébe? Megköszönni szépen. A sötét világra, hogy leszállott értem. Megmondani neki, életem, halálom, már én csak ezentúl mindig őt szolgálom. Megsimogat, tudom, szerető szemével, megtelik a szívem melegével. Megtartó Úr Jézus édes mosolyával, karácsony estének nagy boldogságával.